Tehát ezt a számot küldené Angliából Jamie és kedves felesége Baby, kedves kisfiúknak, a Lucinak 18 éves születésnapjára. És kívánnak neki sok erőt, egészséget, hosszú életet és nagyon sok boldog születésnapot, de továbbá küldené még ezt a számot testvére Renátó és a kedves családja, Ági, a kedves sógornője és a kislányuk, a Nancy. Tehát Luciból a drága frátja családo, čo prál, ti dé, čo dád, čo családo kívánítjuk éppen a születésnapot, zorbák szárszíból nungocájó, örömotáj boldogságo, elfog a diszkádigili nagyon-nagyon sok szeretettel, katárti dé, tájkatártja dát különleges és speciál, távőzbattál a Luciból a drága frál, szárdati vójá! Boldogság vagy te nekünk, a jó Isten értesse, köszöntünk mi tégedet, szülinapod van neked. Eltelt 18 év már, amióta születtél, drága kedves kisfiúk, 18 éves lettél. Yalamaloma, de-de-de-da-da, yalamaloma, loma-loma. Yalamaloma, da-da-da-da-da, yalamaloma, loma-loma. A Jamie és a Baby a fiúkat köszönti, a jó Isten éltesse erőben, egészségben. A Renátó, a tesód, ő is köszönt tégedet, adjon Isten szerencsét, 100 évig még ti nektek, ti nektek. Yalamaloma, de-de-de-da-da, yalamaloma, loma-loma. Malom. A Jamie és a Baby a fiúkat köszönti, a jó Isten éltesse erőben, egészségben. A Renátó, a tesód, ő is köszönt tégedet, adjon Isten szerencsét, 100 évig még ti nektek, ti nektek.